Sziasztok! Köszöntök mindenkit a csatornán. Néhány héttel ezelőtt Utrechtben egy kerékpáros és turisztikai kiállításon és vásáron jártunk. Korábban az utazásról már láthattatok egy kis filmet itt a csatornán, viszont magáról a vásárról és az ott tapasztaltakról vagy észrevételeinkről még nem, és ezért ebben a videóban szeretnék egy kicsit bővebben is ezekről a tapasztalatokról beszélni. Mert egyébként a sok pozitív élmény mellett sajnos volt jó néhány negatív dolog is, amit tapasztaltunk a vásáron, és most ebben a videóban összefoglaló jelleggel ezekről is szeretnék szólni. Ez a Holland Expo egyébként Európa egyik legjelentősebb és legnagyobb ilyen jellegű vására, és az idei évben ez már a 20. jubileumi rendezvényük volt. A szervezők minden évben kiválasztanak egy célországot, amit jobban fókuszba helyeznek a vásáron. Az idén ez az ország Németország volt, de sajnos ezt nem tapasztaltuk. Igazából nem nagyon láttuk azt, hogy Németország annyira nagyon jelentősen képviselni magát a vásáron, de erről később még fogok egy pár szót ejteni. Ahogy korábban említettem, a vásár európai szintű, és minden komolyabb kerékpárgyártó képviselteti magát itt. És itt már is szeretnék egy helyreigazítást közölni, ugyanis az előző rész megjelenése után többen jeleztétek, hogy a Csepel kerékpárgyár nem orosz tulajdonban van, hanem már évek óta ismét magyar tulajdonosok kezében van. Úgyhogy ebbe a témába nagyon szépen belefutottam, de mentségemre szóljon, hogy régebben valóban orosz-magyar, illetve amerikai-magyar vegyes vállalatú volt a Csepel gyár, és talán emlékeztek is rá, hogy még Schwinn Csepel márka név alatt is futottak a bringák ezeknél a gyártóknál. Viszont nagy csalódás volt, hogy sem a Csepel, sem pedig más magyar kerékpárgyártó, de még magyar kiállító sem képviseltette magát az Expón, tehát ez, őszintén szólva én úgy gondolom, hogy ez a ciki kategória. A rendezvény egy hatalmas, kb. 3 aréna méretű területen volt megrendezve, és úgy tűnt, hogy 3 óriási rendezvénycsarnokot nyitottak egybe, és ebben a 3 rendezvénycsarnokban ráadásul 3 tematikus részre is volt osztva az Expo. A bejárat után közvetlenül a kerékpáros kiegészítőket gyártó vállalkozások mutatkoztak be, elsősorban pumpákat, kulacsokat, táskákat és egyéb ilyen kiegészítőket láthattunk a standokon, és egyébként ez a terület volt a legkisebb a vásáron. Ezután az országok pavilonjai következtek, és egyben ez volt a legnagyobb terület is az Expón, és egyes országok olyan gigászi, hatalmas pavilonokat, standokat húztak fel, hogy csak kamilláztunk. A legnagyobb turisztikai kiállítók a spanyolok, az olaszok és a franciák voltak, de meglepő módon Törökország és Lengyelország is elég jó standdal rendelkezett. Ezért is teljességgel érthetetlen, hogy Magyarország miért nem képviseltette magát ezen az eseményen. Ugyanis olyan kisebb országok, mint például Luxemburg vagy Portugália jelen tudtak lenni, jelen voltak a rendezvényen, és ráadásul nem is kis standokkal, nagyon szépen berendezett pavilonokat vonultattak fel az eseményen. Viszont amennyire Lengyelország óriási meglepetés, úgy Németország sajnos óriási csalódás volt, ráadásul egy 20 éves jubileumát ünneplő rendezvényen. Szó szerint üresen árválkodott a standjuk, ami egyébként nem is volt annyira nagy és látványos sem, ezért rejtély, hogy miért nem erőltették meg magukat egy kicsit jobban, mint fókuszország erre az eseményre, és ahogy említettem, ráadásul 20 éves jubileumi rendezvény volt ez a vásár. Az országstandok után egy étel- és italutca kapott helyet, azután pedig egy hatalmas tesztpálya következett, ami az egész vásár területén keresztbe, kasba kanyargott, jobbra-balra, össze-vissza, és egyébként elég veszélyes módon, azt kell, hogy mondjam. Bár a szervezők kordonokkal választották el a járókelőktől a tesztpályát, de érdekes volt látni, hogy olyan hosszan futott és balesetveszélyesen a tesztpálya, hogy a szervezők kénytelenek voltak használni közúti lámpákat, illetve szabályos kereszttáblákat, és még zebrákat is felfestettek az útvonalon. Tehát gyakorlatilag be kellett tartani a keresztnek a szabályait, akár kerékpáros, akár gyalogos volt az ember.
További meglepetés volt, hogy a vásárra érkező látogatók átlag életkora 60 év körül volt, egyáltalán nem láttunk fiatalokat, tehát a 20-30-as korosztály egyáltalán nem képviseltette magát a vásáron, sőt még a 40-45 éves korosztály is csak nagyon elvétve, tehát igazából az 50-55 és 60 év körüli látogatók voltak túlsúlyban. Ez valószínűleg azért van, mert ez a korosztály már viszonylag közel áll a nyugdíjhoz, a nyugdíjkorhatárhoz, és valószínűleg anyagilag is jobban állnak, és a gyerekeik már kirepültek a családi fészekből, jobban van idejük foglalkozni magukkal, akár kerékpáros túrázással vagy gyalogtúrázással. És mivel valószínűleg ez a korosztály anyagilag is jobban áll, ezért közelebb vannak a drágább e-bike-ok megvásárlásához, ugyanis a kiállításon, a vásáron a gyártók szinte csak e-bike-okat állítottak ki. Hagyományos túrakerékpárokat szinte egyáltalán nem láttunk. Egyébként engem az e-bike-ok egyáltalán nem érdekelnek, egyáltalán nem hatnak meg. Így inkább a országok pavilonjait látogattuk, ahol egy-egy tájegységekre vagy egy-egy turisztikai célpontra lehetett rákeresni. Nyilván katalógusokkal láttak el minket, szóval úgy tűnt, hogy a turisztikai része a vásárnak sokkal látványosabb és sokkal érdekesebb, mint például a kerékpáros bemutatók. Nagyon furcsa volt még egyébként az is, hogy az Expo összes táblája, összes felirata, vagy például a honlapja, illetve a letölthető applikációja mind-mind holland nyelven volt csak elérhető, miközben ez egy európai nagy vásár volt, úgymond nemzetközi vásár volt, nagyon sok ország részvételével, ezért megdöbbentő volt, hogy egyáltalán sem német, sem angol nyelven nem volt elérhető semmilyen felirat, csak hollandul bárhova mentünk, a különböző útbaigazító táblák és más jelzések mind holland nyelven volt, szóval igazából ez egy kicsit ciki volt. Teljesen érthetetlen és megdöbbentő, hogy miért nem tudták német és angol nyelvre lefordítani a táblákat és a útbaigazító jelzéseket. Egyszerűen ez megmagyarázhatatlan. Ettől függetlenül a vásárról pozitív élményeink és tapasztalataink voltak, és a jövőben is szeretnénk ilyen szakmai kiállításokra és vásárokra ellátogatni, bár elsősorban a turisztika érdekel, és valószínű, hogy inkább turisztikai jellegű kiállításokra és szakmai bemutatókra fogunk ellátogatni, amelyekről be fogunk számolni majd itt a csatornán is. Köszi, ha megnézted a videót, és így a végére az elmaradhatatlan és kötelező marketing szöveg, ugye, hogy kommenteld, lájkold a videót, ha tetszett, és iratkozz a csatornára. Hamarosan folytatjuk, jövünk az újabb és újabb tartalmakkal. Gyertek vissza többször, nézzétek a social media felületeinket és a híreinket. Sziasztok!